Üdvözlöm, Rabbi Mihály vagyok, 52 éves, nős, családos. Jelenleg, mint az MDF Csongrád megyei választmányának vagyok elnöke. Munkám során mindig törekedtem a társadalom, a környezetem felemelkedéséért, és ezen keresztül az országunk felemelkedéséért. És ezután is ezt a célt tűzöm magam elé. Ennek érdekében kérem, hogy támogassák az MDF és Bokros Lajos jobboldali, konzervatív politikáját. Bokros Lajos a Magyar Demokrata Fórum országgyűlési képviselője, nemrégiben volt nálunk, mindenképpen támogatjuk Meggyőződésem, hogy a kis és középvállalkozások támogatása az ország a nemzet felemelkedését szolgálja. Kiemelt célomnak tekintem ezen társadalmi csoportok támogatását. Amennyiben ön egy megbízható, amennyiben ön is valódi szakértelmen alapuló politikát kívánna, kérem támogassa Bokros Lajost és a Magyar Demokrata Fórum programját. És kérem, támogasson engem is. Dr. Kisákos Csaba vagyok, Bács-Kiskun megye 5-ös számú választókerületében indulok az MDF képviselőjelöltjeként. Szabadidőnkben a lovasportot kedveljük, lovakat tartunk, szívesen járunk lovas versenyekre. Szeretne ön szakmai alapon működő politikát? Támogassa a Bokros Lajos programját és az MDF-et. Számíthatnak rám, és én is számítok önökre. Kérem, hogyha számíthatok rá önre, ön is számíthat rám. A sportjaim, vagy a hobbiamról csak annyit, hogy vitorlázom, illetve golfozom jelen pillanatban, előtte pedig kosaraztam, csak térsérülés miatt abba kellett hagynom. Liberális politikusként azt mondhatom. Kiszálltam a politikából, politikai közíróként foglalkoztam tovább a politikával az alkatomhoz. Úgy tűnik, hogy ez illet jobban. Muszka Kálmánné Garambölgyi Erzsébet vagyok, a Békés megyei 6-os számú választókerület képviselőjelöltje. Családban élek, férjemmel együtt, 2 gyermekem van, 4 unokám. Nagyon szeretek táncolni, nagyon szeretek olvasni, ilyen hobbiaim vannak, és emellett még az, hogy az embereket segítsem. Én a választáson azért szeretnék elindulni, hogy szeretném segíteni a nyugdíjasokat, azokat a nyugdíjasokat, akik most rettentő nagy hátrányos helyzetbe kerültek. Szeretném segíteni a betegeket, akik szintén a mostani új rendszer, a mostani változtatás alkalmával hátrányosabb helyzetbe kerültek. Itt gondolok a fogyatékos gyermekekre, a fogyatékos felnőttekre. Kérem, hogy támogassák Bokros Lajost, és ezzel támogassanak engem, és akkor én is önöket támogatom. Hát az elnökasszony mondandója szerint tehát az MDF lehet, illetve már van egy harmadik erő, egy harmadik út. Nem a liberál demokrácia kell nekünk, hanem a magyar demokrácia. Egészséges, mentálisan, fizikailag egészséges embereket kellene nevelnünk. Liberális politikusként azt mondhatom. Sem a medencében, sem azon kívül nem szeretek az árral sodródni. Engem az éles helyzetek visznek előre. Nem tudom, hogy mennyit fogunk tudni ezen változtatni, én magam, de ha csak megindítani egy változást, ezeken a területeken elérek, már akkor is sokat jelent, úgy gondolom. Mit mondhatnék még? Nős vagyok, 2 lánygyermek, édesapjam, szeretem a sportokat. Ha az MDF-ként bejutok, én maradok továbbra is annál a konzervatív, középoldalon levő, gondolkodó emberek csoportjába, akik elsősorban a
munkából élők problémáját is karolják föl, illetve ott próbálnak segíteni tényleg, akik megdolgoznak azért, amiük van. Lakatos Attila Gyula vagyok, Csongrád megyei 5-ös választókörzetben indulok az MDF színében. Számukra is egyértelműen elérhető legyen, mindenkinek elérhető legyen a minőségi közszolgáltatás, és hát a mindennapjaikat ne különböző anyagi problémák zavarják, hanem tudja mindenki normálisan koncentrálni a munkájára, az elvégzett feladatára, azért, hogy azt megfelelő minőségi szinten tudja elvégezni. A politikában annyit szeretnék csak elmondani, hogy a tisztesség és a becsület mindenek előtt. Nekem ez a véleményem, és azt szeretném még elmondani, hogy a Bokros Lajost támogassa, és az MDF-nek a programját. Ön, ha segít, én is segítek önnek. Én hiszek abban, hogyha Magyarországon a vállalkozás segítésre lel, a nemzetünk fölemelkedik. Ordas Miklós vagyok Komlóról. Üdvözlöm, Bari Zsolt vagyok Kecskemétről. A Magyar Demokrata Fórum színeiben indulok a képviselői mandátumokért. Kérem, hogy tiszteljen meg engem bizalmával. Liberális politikusként azt mondhatom. Számítok önökre, és remélem önök is számíthatnak rám. Köszönöm. Amennyiben lehet, akkor szavazzon rám. Egyre vonzók. Ismert személy vagyok a 14 számú választókörzetben. Az előző választáson is indultam, akkor is jelölt voltam. Azt szeretném hangsúlyozni, hogy a dolgozó, tevékeny emberek, adózó embereknek a akarata érvényesüljön ebben az országban. Tisztességes adót, nem elkerülő álláspontot képviseljenek a munkavállalók, a vállalkozók, a különböző érdekcsoportoknak az emberei. Rácsi Attila vagyok Győrből. A Győr-Moson-Sopron megye 2. számú választókerületében indulok képviselőjelöltként az MDF színeiben. Őszintén és nyílt beszédre van szükség ebben az országban. Nyílt és reális politikát kell folytatnunk, mind a nyugdíjasok, mind pedig a teljes lakosság körében, hogy 20-30 év múlva is nyíltan tudjunk vállalni mindent, amit most hirdetünk. Én magyar-amerikai kettős állampolgár vagyok. Szeretettel köszöntöm. Én részben azért választottam Magyarországot, mint lakóhely, mert nekem izgalmas volt egy olyan országban élni, ahol az emberek meg akarnak szabadulni egy olyan rendszertől, ahol az állam mindent eldönthetett. Ha minőségi politizálást szeretne, válassza az MDF-et, válassza Bokros Lajos listáját. Támogassa Bokros Lajos miniszterelnök jelöltségét. Támogatom Bokros Lajos szakszerű gazdaságpolitikáját, és hogyha ön is támogatja a Bokros Lajost, jöjjön el szavazni, szavazzon az MDF-re, és szavazzon rám. A budapesti 30-as választókörzetben indulok az MDF színeiben. Szeretné ön, hogyha Magyarország becsületes úton lépne tovább, szavazzon és támogassa Bokros Lajost, vele engemet is. Köszönöm. Üdvözlöm! Fejér László előtt vagyok Budapestről, a 24-es számú egyéni választókörzetben a Magyar Demokrata Fórum képviselőjelöltje vagyok. Mennyasszonyommal szeretünk kirándulni a nagyvilágban. Fiatal közgazdászként valljuk, napjainkban az iparnak és a technikának köszönhetően kényelmesebben élünk, mint valaha. Viszont ezért a kényelmért nem szabad, hogy tönkretegyük a természetünket. Takács Gábor vagyok, 48 éves. Józsefváros 11-es választókörzetében indulok konzervatív, liberális jelöltként MDF-SZDSZ támogatással. Józsefváros alpolgármestereként mindig is nagyon fontos volt nekem az ott élők képviselete,
az ott élő problémáinak a feltartása. Dávid Dubois azt üzente, hogy jövőben is így kell teljesíteni, mint ahogy eddig is teljesítettünk, sőt, még ettől jobban. Nagyon fontosnak tekintem a szabadidő, a gyermekek szabadidejének hasznos eltöltéséhez kapcsolódóan a sport feltételeknek a biztosítását, ami egyben, mint megelőzés az országunkban nagyban jelenlévő drogfogyasztás vonatkozására való tekintettel. Az én számomra nagyon fontos az adóelkerülés. Nem számít a rend és a becsület. Ebben vagyunk jók, MDF. Szeretném, hogy Máté unokám immár uniós állampolgárként egy szebb jövőben nőjön föl.